És most porkbeli hírek. A rendőrség még mindig keresi a rejtélyes föld alatti banditákat. Hát itt van! A legerőteljesebb, legnagyobb hegyes rakéta a világon! Ennek így kellett lennie? Autóbirodalom. Önök nem egy terepjárót látnak, hanem egy csábítót a vezetésre. A rendőrség $500 ajánl fel annak, aki segít felgöngyölíteni ezt a bizarr bűnügyet. Utoljára mondom, Johnny. A föld alatti banditák nem vakond emberek! Bebizonyítom neked, Büdi. A vakon csalival, az te vagy, lencse végre kapom a rablást, megkapom az $500, veszek 20 videójátékot, és, ha szerepelsz benne, egy sztéket is. Kapjatok el, vakond emberek! Rajtam van a híres bőrbiciklis szerelés! Az nem apukád új fényképezőgépe, amire azt mondta, ha hozzáérsz, meghalsz! De vedd észre, hogy fizikailag én nem érek hozzá. A fényképezőgép eltűnt! A hátsó mesztelen! Mesztelen! Vakond emberek? Ez a legtudománytalanabb dolog, amit valaha hallottam. Szerintem lehetnek vakond emberek. Te nem lehetsz az én szuperzseniális csodagyerek ikertestvérem. Au! Au! Testvér ellenőrzés egyezik. A föld atomdózat kulcsaira van szükségem. Johnny! Hol az új gépem? A vakond emberek voltak, apa. A föld felső rétegének tolvajai, föld alatti kalózok. Ők vitték el a gépedet. Próbáltuk őket megállítani, de... Jól van, jól. Vacsoráig szerezd vissza a fényképezőgépemet a vakond emberektől. Különben nincs videójáték, se képregények, és nincs bődi. Amíg 30 nem leszel, 6-kor van vacsora. Hasírtot sütök! Megkaphatod a dózer kulcsát, ha megteszel nekünk egy aprócska tudományos szívességet. Egyek sót? Az nem só. Mikrofizikai testkristályok. Genetikailag alakítják a testedet a maximális tínédzser fejlettségre, olyanra, mint amilyen... Gélnek van. Szóval, ha megeszem a sót, ideadjátok a kulcsokat, segítetek megtalálni a vakondvárost és visszaszerezni apa gépét. Igen, amit akarsz. Túl sok a női növekedési hormon. Mit tettetek vele? Ez egyszerűen borzalmas! Nyugi, te beszélő szörgombóc. Minimális adagot kapott, átmeneti a hatás. A hanglokátor itt egy üreget mutat. Biztosan egy emésztőgödör nyelt el a fényképezőt. Vagy a vakondváros. Vagy egy emésztő. Én vagyok az! Bling Bling fiú! A világ legfiatalabb, legördögibb észjárású! Mi van már, Eugene? A nevem Bling Bling. Úgy döntöttem, hogy megváltoztatom Bling Bling fiúra. És ha te, Susan Test, nem vacsorázol velem egy randin, lerobbalom Pork Bellyt, az új... Ne kapcsolj ki! Hol is tartottam? A kézi lézer, a tűzkitűző és a sugár, de csak akkor használt, ha a vakond emberek agresszívak. Emésztő! Ez oda visz titeket, de ne menjetek teljes gőzzel, mert megsérül a... litoszféra. 10 perccel később. Még 10 perccel később. Mondd csak, hogy érzed magad? Kezdtek hozzászokni! Szia, drágám! Mit csinálnak a gyerekek? Johnny az új gépemet keresi, a lányok pedig ma még nem robbantottak. Nagyszerű! A vacsora fél óra múlva kész. Pasírtot sütök! Most kiugrunk, tudatjuk a vakond emberekkel, hogy barátok vagyunk, fogjuk a gépet, és vacsorára hazaérünk. Jó, békével jöttünk, és csak azt hiszük, ami jogosan az apukádé. Vakondok, adjátok meg magatokat! Vagy bosszút állunk! Tudhattam volna. Jó, ne boruljunk ki. A vakondok hogy is árthatnának nekünk? Megsértették a biztonságunkat a felszíni lakosok.
A ketrecben, a kutya és a gyerek. Tehát, a föld felszíne felé fel kell gyorsítanunk a támadást! Jól van. Most már kiborulhatunk! És a vakond gyorsító rakétával egy elég nagy lyukat robbanthatunk a föld felszínén, hogy kiférjen a vakond hadsereg! Senki sem állíthat meg! Valamit tennünk kell. Jól van, költözhetünk Izlandra. A vakondok nem bírják a fényt, és hideggyógyitalt gyárthatunk majd a helyieknek. Nem kellene Johnnynak segítenünk, mégiscsak az öcsénk. Susan Test! Parancsolom, hogy velem vacsoráz, vagy nagyon-nagyon megbánod! Megvan még a felszínfúró 9000-esed, amivel annyit hencegtél? Igen, miért? Figyelem, vakondok! Hátra, hiszen én vagyok az! Feladom! Ne bántsatok, könnyen sérülök! Mikor kezdjük el a földfelszín támadását? Úgy 5 perc múlva új frizurát szeretnék. Jól akarok kinézni, amikor elfoglaljuk a földet. Éles fény! Éles fény! Hé, Odas, ott van apa gépe! Johnny, a nővéreid... A nővérei? Ne beszélj nekem a nővéreiről! A saját öccsükön teszteket végeznek, engem börtönbe zárattak! Azt mondták, hogy ezt adjam oda neked, Johnny. Azért szeretem őket. 2 perc múlva eljön az az idő, amikor a vakondok uralják a földet, és senki sem állíthat meg! Ezt már mondta. Igen? Tényleg? Ó, akkor igaz. Most engem nem állíthatsz meg! Elnézést, ezek szerint most megint nem tudunk téged megállítani. Tudás! Megmondtam, hogy senki sem állíthat meg! Igaz, hogy megmondtam? Igaza van, semmi sem állíthatja meg. Nem ez a kép volt bennem a végről. Egy kép! Ez az, haver! Egy fénykép a régi szép időkről. Ó, a szemem kék! Ó, ez borzasztó. Mondd, Cheese! Ne! Állítsd le a villogó halálgépet! Feladom! Nem támadom meg a föld felszínét, kérlek! Kész a vacsora! Nem fogunk visszaérni időben. Ez a dózer túl lassú. Nem kell más neki, csak egy kis kakaó. És ne felejtsétek, a földön mindenkinek van ilyen villogó halálfegyvere. Lángoló fejű földi fiú, bosszút állok! Meglátod? Talán. Alszom rá egyet. Johnny, hol van a fényképezőgépem? Itt a gép, apa. Remélem nem késtünk el. Ja, és én Eugene. Azt hiszem Susan hívta meg vacsorára. Bling Bling fiú vagyok! Bocsi, én Bling Bling fiú vagyok. Ez óriási. Én meg fasírtot sütöttem. Johnny X. Hiába ez a sártenger, hallgass végre a szavamra. Nem tudsz repülni! Gyerekek, ezt ne próbáljátok ki. A fiúk nem tudnak repülni, de én jövök. Mi van a délis nővérekkel? Gilre várakoznak. Szia, Gil! Hello, Johnny! Szia, Gil! Hello, Johnny! Hello! Hello, Johnny! Nagyon unom, hogy Gil soha nem vesz észre. Láthatóak vagyunk! Igen,
Azt sem hiszem, hogy a turbószerelem koktélotok segítene azon, hogy unalmasak vagytok. Szerelem rágógumi átalakítja Gil érzékelő receptorait, és belénk fog szeretni. Apa azt mondta, ne végezzetek DNS kísérleteket a szomszédokon. Igen, de mégis honnan jönne rá? Nem fog. Ha átalakítjátok a mi DNS-einket is, hogy tudjunk repülni, adtok nekem $5, és elismeritek, hogy bugyuták vagytok. Zsarolni próbálsz? Igen. Nagyon is. Túl messzire mentünk a zsarolás dologgal. Tudom. Szia, Gil! Szia, Susan! Mary, mindig is el akartam nektek mondani, hogy... Igen, Gil? Hogy szeret... Szóval, ha megoldjuk, hogy tudj repülni, el kell kapnod majom Gilt, és visszahoznod ide a laborba. Itt visszaváltoztatjuk, és apa nem jön rá. Rendben, de a repülés már lejárt. Büdi tudjon repülni, én pedig tudjak alakot változtatni, hurrikán tereszteni, és ismerjétek el, hogy bugyuták vagytok? Felejtsd el! Orkberi központjából jelentkezünk, ahol a mutáns kördeszkás majomfiú garázdálkodik. A kormányzó kommandós csapatokat küldött, hogy elfogják a veszélyes főemlőst, és bezárják egy titkos kormányzati laboratóriumba, ahol fájdalmas kísérleteknek vetik alá. Jól van, megkapod. És bugyuták vagyunk. Jól van, de vagányáruhát is kérünk. Ettől a pillanattól kezdve hívjatok Johnny X-nek! Soha! Ez nem okoz nekünk fájdalmat. Nem, csak neked. Hé, repülők! Olyan helyekre jutok el, ahol kutya még soha sem járt. Na hát! Arról ne is álmodj! Alakváltoztatás, indul! Hozd vissza Gilt! Hé, kezdek igazán ráérezni erre a repülésre. A mutáns majomfiú lerombolja az eredeti rusztikus városunkat, semmi sem állíthatja meg! Alakváltoztatás, újra! Itt az ideje, majomfiú, hogy most már abba hagyd az almadobáló terrort! A mutáns beszélő elefánt el akarja kapni a majomfiút! Itt azt írja, kapjunk el egy mutáns majomfiút. Elírás lehet. Most nem a terv szerint haladunk. Nem, de most elkapom Gilt azzal a hurrikánkeltő kedeimmel! Szerintem elég lett volna, ha kígyóvá változol és kikúzol. Viszont akkor nem kaptam volna el a majomfiút! Elkaptuk a mutáns majomfiút és bevisszük. Ne tisztogasd magad, kapd el! Ehhez több erőre van szükségem. Alhasi energiarobbantás. Ha a katonaság ellen küzdünk, minden helyzetből ki kell vágnunk magunkat. Ezt nem eszem meg. De el kell ismernetek, hogy nagyon hatékonyan működik. Áú! Úgy értem. Sziasztok! Johnny nevetségesen nézel ki. Ó, torta! Vicces ízű. És most hírek a majomfiúról. A majomfiút intenzív, fájdalmas tesztek alá vetjük. Rá kell jönnünk, hogy használhatnánk katonai célokra. Vagy egy tévés valóságsóba. Elvisszük az 51-es területre. Szuper titkos. Ne mondd meg, hova visszük. Ne üss meg, ez fáj. Erre gondolsz? Ismerősnek tűnik. Kire emlékeztet ez a majomfiú? Senkire! Megyünk, apa, szia! Megmondanátok, hogy mi ez az íz? 51,1-es terület. Ki gondolta volna, hogy jó ötlet ebédre almát adni neki? Vacakul repülsz! Ó, talán jobb lett volna, ha repüléshez egy másik repülőkutyát választasz. Megvan a helyszín alaprajza. Gilt a délkeleti sarokban tartják, a 13-as blokkban.
Repülj alacsonyan, különben észrevesz a radar. Nyugi, gyakorlatilag láthatatlanok vagyunk. Egy vicces rájú fiú egy repülő kutyán! Riadókészültség! Ezt rossz erőjelnek veszem. Akkor lássuk, hogy ezzel hogy bírnak. Alakváltoztatás, indul! Gyere velem, ha kedves az életed, és változz vissza, akkor nem végeznek fájdalmas kísérleteket rajtad. Vissza! Szupermutáns erőim vannak. Akkor már hármunknak van. Hé, nektek is van mutáns erőtök? Így van, ez egy szuper titkos projekt, amit... Nem mondd el nekik a titkos dolgokat. Láttuk, hogy használtad az alakváltoztató és hurrikánkeltő erőket, ezért hatástalanítottuk. De ti még nem láttátok az új erőmet! Lángoló robbantás. Mi még dolgozunk ezen a technológián. Vissza! Nem félek használni! Mondtam, hogy használni foglak. Gyere velünk, kérlek! Kapaszkodjak! Haza, szuperkutya, húzzunk bele! De igazán, hajrá, most! Mutánsok a célponton. Büdi hívja Johnnyt. Turbo meghajtásra lesz szükségünk, de extra turbóra. Vége! Na hát, erre nem számítottam. A majomfiú megfigyelés alatt van, és nincs alapja annak a rémhírnek, hogy más mutánsok kiszabadították, vagy hogy nem mondunk igazat. Ó, ez mi? És honnan jött? Mennünk kell, pá. Hála Istennek, soha többé nem látjuk azt a majomfiút. Szia, Gil! Hello, Johnny! Mutánsok, soha ne kapjanak el titeket, hogy a DNS-sel variáltok. Nézzétek, Johnny az egész tányérbabot megette. Kész vagyunk, mennünk kell! Fáradj